Köszöntöm a kedves nézőket, elérkeztünk a Faces of Forever projektünk következő epizódjához. Ezúttal Zsidai Renáta, Senior Eagle Manager a vendégem. Hát most nem a stúdióban, hanem ezen a gyönyörűséges helyen kint a szabadban. Szia Reni! Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat és eljöttél hozzánk. Szia Orsi! Én szeretettel üdvözlöm a hallgatókat, olvasókat és minden munkatársat, illetve érdeklődőt, és nagyon szépen köszönöm, hogy ilyen megtisztelő felkérés érkezett hozzám, illetve hogy én most ezen keresztül mutatkozhatok be a nagy közönségnek. És hogyha már bemutatkozás, kezdjük egy kicsit kevésbé hagyományos módon ezt az interjút, most nem a kezdetekhez nyúlunk vissza, hanem azt szeretném, hogyha azt fejtenéd ki nekünk, hogy szerinted miért fontos ezeket a Forever történeteket megosztani a lehető legtöbb emberrel, és hogy miért érezted azt fontosnak, hogy a te történetedet is megoszd velünk? Hát talán mégis egy kicsit visszamennék a múltbéli gondolkodásomra, és talán ez megmagyarázza, hogy miért tartom fontosnak, hogy ilyen történeteket halljunk, és hogy ilyen történeteket megosszunk. Az első legfontosabb dolog, hogy szerintem a network marketing, a multilevel marketing még nagyon sok ember számára mindig ilyen furcsa és egy külön világ, és elhatárolódnak tőle, hogy na, én aztán mindent csinálnék az életbe, de network marketinggel soha nem foglalkoznék, multilevel marketinggel meg pláne nem, és talán azzal, hogy a mi történetünket, a mi életünk tapasztalatait a multilevel marketinggel megosztjuk nap mint nap az emberekkel, de sokszor egy kicsit a social médián és akár a tévén, újságon keresztül talán közelebb tudjuk hozni az embereket ehhez a szakmához, ehhez a területhez. Nem érzik olyan idegennek magukat, látják, ugye nem mindenki jön el rendezvényre, és meg kell adni azt a lehetőséget, hogy kicsit belelássanak abba a szituációba, életbe, helyzetbe, hogy mi magunk is átlagemberek vagyunk, két kezünk van, két lábunk van, ebből a vállalkozásból élünk, és ez egy abszolút élhető terület, sőt azt gondolom, hogy egy idő után azt a szabadságot adja meg, ami más terület nem. De ahhoz, hogy ezt elhiggyék, meg kell mutatnunk. És nagyon sokszor használom ezt a kifejezést, hogy az én üzenetem az én életem, hogyha én meg tudtam csinálni onnan, ahonnan én indultam és jövök, akkor ezt azt gondolom, hogy bárki bármikor, bárhonnan fel tudja építeni ezt a vállalkozást. És majd, ahogy olvassák a kedves olvasók is a szeptemberi Forever magazinban, nagyon-nagyon fontos eleme a te Forever történetednek a család. És talán bizonyos szempontból az utóbbi időben nem is beszéltünk olyan nagyon-nagyon sokat a családról, így a Foreverbe, tehát hogy arról, hogy a család a Forever üzletben milyen szerepet tölt be, illetve hogy a Forever üzlet milyen szerepet tölt be a család életében. És te erről nagyon-nagyon szép sorokat írtál, úgyhogy arra kérlek, hogy ezt a részt fejtsd ki nekünk egy kicsit. Én azt gondolom, hogy amíg az ember egyedül van, és mondjuk nincs család, tehát nyilván család mindig van, de nincs mondjuk gyerek, akkor lehet, hogy ha nem erősek a céljai, nem méltó a célja, akkor nincs akkora motivációja elindulni egy plusz vállalkozásba, vagy plusz jövedelemre, vagy kiegészítő jövedelemre szert tenni. Tudom, sokan sok helyen dolgoznak, lehet az is, hogy sok pénzért, de azt a fajta gondolkodást, szemléletet, egészségre való törekvést, és mindazt a sok jó dolgot, értéket, amit itt megkap az ember, azt automatikusan a család életébe is be tudja ezáltal vinni. És ahogy a cikkben is írtam nekünk, nagyon-nagyon nagy motiváció volt az, hogy egy 9 éves kislánnyal elindulni egy vállalkozásba. Előtte vállalkozó sem voltam nagyon, tehát többszörösen izgalmas sztori volt, és nekem ő egy nagyon fontos momentum volt abban, hogy az első perctől kezdve mindent elmagyaráztam neki, miről szól ez, hogy kell elképzelni itt a munkát, és mit fog anya csinálni, miért lesz kevesebbet otthon, és nyilván minden apró részletekbe beavattam. És ez úgy történt, hogy még akkor ugye offline találkozóink voltak, minden héten, ahol nyílt információs estünk volt, vagy éppen olyan családi tájékoztatót tartottam, ahol sokszor a gyerekek is ott voltak, mindenhová vittem magammal. Úgyhogy ő úgy nőtt fel 14 éves koráig, hogy kívülről tudta a terméktájékoztatót, kívülről tudta a marketingtervet, és néha megkérdezte, hogy nem értik, hogy ezen mit nem értenek. És hogy miért nem értik a felnőttek a számokat, és hogy ez egy annyira egyszerű üzlet, és természetesen a legnagyobb dolog az életünkben, hogy a nagy rendezvényekre is elvittem. És meg kell mondjam így utólag visszagondolva, hogy nagyon kevés munkahelyet vagy közösséget tudok elképzelni ma a világban, ahol olyan építő,
beszélgetéseket és olyan építő gondolatokat hall egy gyerek, mint a Forever nagy közösségében. Legyen az egy nagy sikernap, legyen az egy többnapos tréning találkozó, és nagyon szeretem, hogy a cég családközpontú. Szeretem, hogy az országigazgatónak fontos az, hogy a gyerekek ott legyenek, és gyereknapot szervez, és családi találkozók vannak. Nem kizárja a családot, mint a legtöbb multinacionális cég, hanem közelengedi a családot ehhez a tevékenységhez. És ezek a gyerekek úgy nőnek bele, hogy már nem kell könyörögni, hogy igyák a gélt, hogy már saját tapasztalataik vannak, amit elmondanak az iskolába, és annyi minden értéket kapnak, hogy lehet, hogy nem pont rögtön a Forever üzletet fogják csinálni, de azokat a gondolatokat, amiket itt megtanultak, biztos, hogy az életükbe egy csomó helyen tudják kamatoztatni. Legyen az egy felsőoktatási intézmény, vagy akár a munkahely, vagy az, amit éppen ők szeretnének csinálni, vagy akár a sportban, bárhol. Igen, tehát pont ezt akartam mondani, igen. Hogy ugye nem csak az üzlet, hanem az életmód az maga, életben. Ami. Igen. Én azt gondolom, hogy nem találkoztam még ilyen lehetőséggel, ahol ennyire fölkészítik az embert az életre, illetve ha felnőttként jövünk ide, akkor kinyílik a világ. És nekem nagyon fontos volt, hogy az elején leszögezzük. Elég nehéz és tele kifogásokkal lévő környezetből indulhattam volna el, de nekem nem volt időm kifogásokat keresni, ezért egy dolgot szoktam javasolni minden munkatársamnak, hogyha megfogadják a tanácsot, hogyha komolyan akarják ezt a vállalkozást, ezt az üzletet csinálni, akkor egy dolgot az elején tisztázzanak. Üljenek le a számukra legfontosabb emberekkel, legyen az a párjuk, a barátjuk, a gyerekek, a család, a szülők, és mondják el, hogy most ez mennyi időt fog igénybe venni, hogy ezt ők most komolyan akarják csinálni, és kérjék a támogatást hozzá, mert annyira sok energia megmarad, hogyha nem azon kell küzdeni, hogy nem támogatja a párja, nem mehet el rendezvényre, mert úgy gondolja, hogy nem lesz ebből úgysem semmi, millió ilyen sztorit hallottunk már, és hogyha az elején azért is jó, hogyha amikor az ember az üzletet és a termékcsoportot bemutatja, a lehetőséget, akkor ott van mind a két fél, ott van a család együtt, hogy érezzék ennek a komolyságát, hogy nem egy hobbi sztorira hívja valaki az ember egy nyársalásra őket, hanem egy életre szóló ebédjegyre, hogy szoktuk mondani. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy fontos momentum, mert nagyon-nagyon sok pozitív dolgot fog a család kapni túl a szenzációs termékeken kívül. És ennek vonulatában szerintem egy picit beszélhetünk a biztonságról is, mert ez volt egy másik nagyon fontos kulcsszava az írásodnak, hogy mit jelent az, hogy Forever adta biztonság? Nyilván a biztonság szó mindenkinek mást jelent, mert nagyon-nagyon sok ember különböző szakterületről, az élet különböző területeiről érkezik ebbe a vállalkozásba, vagy érinti meg őt a Forever. Én egész életemben a biztonságot kerestem. Nekem a biztonság azt jelentette, hogy elsősorban, mivel nem könnyű helyzetből indultam, és a gyermekkorom se volt egy gazdag környezet, hogy így mondjam, de mindenünk megvolt, és édesanyám megteremtett mindent ahhoz, hogy ne szenvedjünk hiányt a testvéremmel, de a biztonság nyilván nálam az anyagiak hiánya volt, illetve hát a biztonság számomra azt jelentett, hogy anyagiak rendben legyenek, és hogy legyen egy biztos háttér. Itt a Foreverben azért sok minden változott a biztonság kérdéséről az én fejembe, az egyik például nem csak a pénz, hanem hogy mindig számíthat az ember mindenkire. És tényleg elfogultság nélkül kell azt mondjam, hogy a vezetőségre, a szakmai orvosi háttérre, az itt megismert munkatársakra, akár a raktári dolgozókra, nem tudnám azt mondani a nagy Forever családjában, hogy egyszer is volt akár olyan telefon, vagy olyan kérdés, amire nem kaptam azonnal választ, nem kaptam azonnal segítséget. És az ember, hogy látja, hogy hogyan érdemes élni, hogyan érdemes dolgozni, és hogyan érdemes egy támogatott környezetet kialakítani, ezt nagyon szeretnénk, és törekszünk, hogy le tudjuk másolni a saját vállalkozásunkba, üzletünkbe, és a munkatársaink is ugyanezt a segítséget megkapják. Úgyhogy a biztonság számomra az anyagiakon túl az, hogy egy nyugodt, biztonságos háttérben dolgozni, ahol mindig van motiváció, mindig van ösztönző lehetőség, ahol új embereket ismerhetünk meg, és ez egy olyan biztonságos közeg, hogy most is úgy érkeztem, mintha hazajöttem volna, és így végig gondoltam, hogy
hogy te jó Isten, én itt laktam. Hogy 2007-ben, amikor elindultam, akkor minden egyes nyílt esten itt voltam, és igaz, hogy utazni kellett 120 kilométer, de alig vártam, hogy ide érjek, és ide hívtam a vendégeket, mindenki azt mondta, hogy itt olyan, mintha mindenki ismerné egymást, és mondom, képzeld el, hogy előbb-utóbb ez így is van, és hogy tényleg mindenki ismeri egymást, úgyhogy egy biztonságos családi környezet, egy bensőséges hangulat, én azt gondolom, hogy ez mindennél többet ér. Hiszen egy ember, ha teljesítményre és teljesítményorientáltan akar dolgozni, vagy éppen motiváltan, akkor nagyon fontos, hogy ez a része rendben legyen, és nyugodt tudjon maradni. Ez zavartalan környezet. És igen, és egy olyan környezetben, ahol jó szót kap, és támogatást kap, és hol vagy már, miért nem vagy már itt. Hát a multicégeknél nem szeretném kijelenezni, hogy aki dolgozott olyan helyen, az pont az ellenkezőjét tapasztalta meg. És így a biztonságon kívül mik azok az értékek az életedben, amit így a Forever üzletnek, a Forever lehetőségnek köszönhetsz? Hát, szerintem, ha itt tűnik most így a fa alatt, szerintem reggel itt tudnék mesélni túl azon, hogy szangvinikus vagyok, és ráadásul imádom ezt a témát. Én azt gondolom, hogy egy nagyon komoly személyiségfejlődés és személyiségváltozás indul el itt az emberben. Egyrészt azért, mert talán írtam ezt a pársort, és lehet, hogy jól idézem, lehet, hogy nem, de számomra ez egy fontos dolog, hogy itt tényleg mindenkinek nyitva van az ajtó, de alacsonyan van a bejárat, és egy kicsit az embernek oda kell arra figyelni, hogy sokáig azon gondolkodtam, hogy nem azon, hogy a Forever elég jó-e nekem, mert ugye aki multicégtől jön, azért nem mindjárt teszi le az ember az egóját, és hordozgatunk magunkkal olyan dolgokat, ami egy nagyon jó páncél volt az életben máshol. Akár a valós életben, a kinti életben, a Foreveren kívül életben, akár a multicégeknél, és amikor ide bejön az ember, akkor rájön, hogy itt nincs erre szükség. Mert hogy itt mindenki az lehet, aki lenni szeretne. Imádom a küldetésnyilatkozatot, nem kell senkinek megváltozni, de valahogy jobbá válik. És azt is észrevettem, hogy minden üzleti szinten jobbá válnak az emberek. Mert az oda vezető út annyi tapasztalással jár, annyi rugalmasságot, annyi alkalmazkodás, vagy alkalmazkodó képességet igényel, hogy változunk. És én nem találkoztam még egy ilyen lehetőséggel, ahogy úgy dolgozunk, hogy napról napra jobb emberekké válunk, és napról napra jobb embereket képzünk, nevelünk, tanítunk, oktatunk. Ez egy rendkívüli dolog. Ezt mindenképpen kiemelném. A másik az, hogy olyan szokásokat vesz fel az ember itt annak érdekében, hogy szeretne az ember előre jutni, mint például a rengeteg olvasás, a rengeteg hanganyaghallgatás. Más szakmában szerintem nem kell napi szinten az embernek. Itt pedig olyan kész anyagunk és olyan kész oktatási rendszerünk van, hogy őrült, aki ezt nem használja ki. Mert úgy, ahogy a család kapcsán mondtam, ezt is tudja az ember az élet más területén nagyon-nagyon komolyan kamatoztatni. Mindent. A Forever és talán Rex egyik legnagyobb víziója volt, hogy az embereket itt világpolgárrá nevelje, hogy nyissunk a világra, nyissunk egy másik ember felé, mi magunk jobb változatunk legyen. Úgyhogy ez egy rendkívüli dolog számomra, de reggelig tudnám sorolni, azt hiszem, azt a sok minden. Ezek nagyon értékes gondolatok voltak, köszönöm szépen. És akkor kicsit beszéljünk arról, hogy hogyan tovább. Mik a következő célok, akár a következő egy, akár a következő öt évben. Erről mesélj még egy picit. Hát azt hiszem, hogy egy olyan állomáshoz érkeztem én is az elmúlt évek világban kialakult helyzete miatt, ahol döntéseket kellett hozni, és természetesen, ha tetszett, ha nem tetszett, kicsit a technikai dolgokkal meg kellett ismerkedni. Távol áll tőlem az, hogy laptopon és kamerába dolgozzon az ember, de hát mit hozott a világ? Ha magunktól annyira nem akartunk lépni, mert imádtuk az offline találkozókat, akkor a világ azért sok mindent hozott. Természetesen már ezt megelőzően is rájöttünk, és látva a fiatalokat mi is tanultuk, és a csapatot képeztük ez irányba, de ez elhozott magával egy nagy változást, a változás pedig számomra az, hogy soha az életben nem gondoltam volna, hogy utazva, világot látva is lehet vállalkozást vezetni, üzletet építeni. Úgyhogy hát nem olyan rég és nem nagy titok, egy nagyon szép kerek évszámot töltöttem, és nekem az volt az álmom, le is volt írva a célfüzetembe, hogy amikor ez a bizonyos dolog elérkezik, akkor én azt az évet végig utazzam. És hát ez annyira jól sikerült, hogy alig voltam Magyarországon a tavalyi évben, és annyira megtetszett, hogy most már nincs is kedvem. Tehát, hogy jövök, mert hogy a rendezvényeken nyilván vagyok, de hogy elképesztő világra
világképet látok így, és ez, hogy utazva, akár egy telefonon, akár a laptop esténként bekapcsolva, ott van a csapat velem, és tudunk kommunikálni, érintkezni, csinálni tovább a munkánkat és a fejlődést, ez valami elképesztő. Én, aki azért nem utaztam soha forever előtt, mert nagyon egyszerű oka volt, azt hittem, hogy nem szeretek utazni, annak is egyszerű oka volt, hogyha kibontjuk, nem volt pénzünk utazni. És innentől kezdve, hogy a Forever elhoz egy porecset, ami már egy kicsi, de utazás, így 15 éve minden évben, amióta a porecsi programban én ott vagyok, minősült munkatársakat viszek, csapatot viszek, és a munkatársaim is tudják, hogy ez egy szent és sérthetetlen hely, és ott kell lenni, de én minden évben a porecsel csináltam meg a Chairman's Bonus-t, minden autóösztönző programomat, nekem ez egy nagyon fontos állomás. Úgyhogy az elkövetkező egy-öt évenben így fel is küldöm, hogy remélem megmarad porecs, és hogy még sokáig fogunk utazni porecsbe, és természetesen, hogy mindig többet magammal és csapattal utazzak oda. És a további lehetőségek pedig azt gondolom, hogy egy nagy, végtelen, nagy globális nemzetközi üzlet felépítése, amiben már nagyon szépen letettük az alapokat, de hát van még hova fejlődni, és van még hova tanulni és képezni a munkatársakat, és természetesen hát az ember ugye jobbnál jobb utazási ajánlatokat kap a Forever-től, most alig várjuk már, mert nem sokára indulunk az Ígő útra a Mexikóba, én még soha nem voltam Cancúnban, úgyhogy nagyon nagy kíváncsisággal várom, és nagyon boldog vagyok, hogy az a házaspár, akikkel közösen az Ígő utat és az Ígő programot teljesítettük, már a csapatomból nem egyedül utazom, úgyhogy ez egy külön öröm, és nagyon büszke vagyok rájuk. És a következő út meg Bali, tehát már ráz is a hideg, hogy Bali is rajta volt annak idején a gyönyörű célfalamon, és hogy elképesztő, hogy a Forever sorra váltja valóra az álmaimat. Úgyhogy továbbra is utazás, és azt gondolom, hogy nem is egy-öt év, hanem talán így a világ megismerése a Forevernek köszönhetően és a Forever által, hiszen az embernek a privát útjaira is meg tudja teremteni és keresni a pénzt arra, hogy utazva élje az életét. Ez egy nagyon szép cél, és hát érik a csapat egy gyönyörű soaring üzletre, úgyhogy most nagyon-nagyon sok vonalon dolgozom azon, hogy ez a gyönyörű piros szalag minél több embernek a csapatomból végre a gyönyörű ruhájára rákerülhessen Miles Sándor által, úgyhogy most menedzseri csapatokkal dolgozom, és az a cél, hogy minél többen elérjék ezt a küszöböt. Egyszerűen azért, mert ott nyílik ki a világ, és onnantól jön az Eagle utazás, onnantól jön a Chairman's Bonus, úgyhogy van feladat bőven, de rendkívül büszke vagyok a csapatra. Hát nagyon szépen köszönöm. Szívből köszönöm. Kívánom neked, hogy minél több országba, minél több földrészre eljuss, illetve hát azt a jó sok-sok menedzsert is a csapatodba. Azt is őszintén kívánom, hogy itt teljesüljön, köszönöm. Ahogy most ezt felvázoltad, és nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél, és tudtunk erről egy kicsit beszélgetni. Zsidai Renáta volt tehát ma a vendégünk a Faces of Forever projektjén belül. Ne felejtsétek el, hogy továbbra is várjuk a jelentkezéseket a foreverjátékokukac@gmail.com e-mail címre. Supervisor szintet már betöltött üzleti partnerek jelentkezését várjuk kódszám és név megjelölésével is. Köszönjük szépen még egyszer! Én köszönöm a megtisztelő lehetőséget. Köszönöm szépen!